Kedves nézőink, ez itt a Nincs kincs sehol című műsor, ahol nagy szeretettel köszöntöm a vendégemet, Korsós Györgyöt. Várjál, megpróbálom a hajat szimbolizálni. Igen? Sajnos levágták a cofját, de itt van velünk Horthy Gábor. Hello. A közös műsorunk a Nincs kincs sehol. Tehát ez egy ilyen BL magazin, ez a nulladik nap, ez az legelső, tehát ilyen ünnepélyes beharangozó. Ma este lesz az Atletico Madrid-Liverpool meccs, és ezzel kapcsolatban most mi ketten ezt ilyen felvezetjük ilyen profin. Tehát az első kérdésem hozzád, kedves Gábor, hogy ez egy izgalmas, ez egy rangadó lesz a B csoportban, ahol van egy Milán is, meg van egy Porto is, és hogy nekem furcsa ez a csoport beosztás alapból, hogy van azért négy elég erős csapat, de mondjuk kikérem magamnak a B csoportot, ott meg ilyen Salzburg, Lille, Wolfsburg, Sevilla, hogy mi lesz legközelebb, tehát lesz olyan jövőre, hogy lesz a Juventus, Barca, PSG, Liverpool, és hogy győztes játszik majd a csoport másodikkal a Szentlőrinc, Empoli, 1860 München, Rotol, Volgograd csoport. Ezek hogy jönnek össze ilyen csoportok, hogy Wolfsburg, Lille, meg... Mindig azt hiszem, hogy ez teljesen véletlen. Csak aztán egyszer Lothar Matthäus valamit mondott egy ilyen sorsolásnál, hogy ne azt fog, mert az hideg. Tudod, így a golyónál, ami... Lehet egyébként, hogy csak az öreg úriembernek volt ez egy ilyen megtévesztett gondolata, csak biztos, hogy tehát ez 1000%, egyébként pedig lehet, hogy ez egy előszobája a Szuperligának. Aha. Tehát nem az, hogy Florentino Perez, meg ugye a Nasser El Khelaifi, hanem majd Ceferin úr meghozza a Szuperligát. Na? Összeesküvés elmélet? Igen. De egyébként meg közben, meg, ha belegondolsz, most már a Newcastle-t megvették kilóra. Hát most ez az nagyon kemény. Most már Barcáról is kopogtatnak, hogy figyelj, van másfél milliárd eurónk. De egyébként Atletico, meg bírom ezt a... Atletico azért ez egy ilyen tökös csapat, nem? De szereted Atleticót? Ja. Na, a következő gondolatom ezzel kapcsolatban, amikor ugye a helyszíneket kiírják mindig, hogy hol játsszák a mérkőzést, és a Wanda Metropolitano az Atletico Madridnak az új otthona, régebben a Vicente Calderon volt, és amikor én meghallottam ezt a Wandát, hát mondom, milyen rendes ez a klubelnök, a lányáról megemlékezve elnevezte Wandának ezt az épületegyüttest, és kiderült, hogy ez egy rohadt nagy kínai befektető. Tehát azon túl, hogy te azt mondod, hogy ez mekkora egy tökös brigád, semmi nem igaz, mert már itt is itt vannak a kínaiak, fölépítettek, ez majdnem olyan, mint az Evergrande. Evergrande-ra emlékszel? Ez egy nagyon híres, és egy csomó, még az olasz szövetségkapitány, ez a fehérhajú fickó, nem az Arrigo Sacchi, mert annak nem volt haja, hanem volt egy másik, ő egy csomó sikert ért el az olasz válogatottal. És az... Lippi? Igen, Marcello. És ő is elment az Evergrande-hoz, és... Hát mondom, micsoda szenzációs, hogy rengeteg a pénz, és most hallom, hogy Kína a legnagyobb ingatlan befektetője, és hamarosan össze fog dőlni. Uh-huh. Tehát már Xi Jinping elnök gondoskodik arról, hogy ez a cég fel ne boruljon, mert akkor Kína kicsit térdre esik. Tehát amikor azt mondod az Atletico Madrid, hogy milyen egy tökös csapat, talán még igaz, aztán utána zárójel, hogy kínai tökös csapat. Ó, pedig bíztam, mert van egy másik tökös csapat, a Liverpool, nekem a Liverpool is egy tökös csapatnak számít. Maga a két edző, van egy Simeone, egy ilyen igazi ős tulok, de ilyen, ugyan, nem tudom, 98-ban haragudtam rá, hogy ott, amit egy Beckhammel művelt, hogy úgy csinált, mintha a Beckham megrúgná. Emlékszel arra? 98. Az nekem az első nagy csalódás a fociban, hogy ilyet megette a bíró azt, hogy megrúgták a Simeonét. Kellen csak egyébként, amikor találkoznak ilyen gála, FIFA gála, és akkor így... Miről dupcsit? Ott van Diego, és pedig ötten lefogják. Egyszer már volt egy ilyen meccs, emlékszel, volt egy Liverpool, és szétsavazták egymást, hogy ez micsoda egy hitvány csapat, hogy ezek mekkora csicskaládák, hinunt, hertet, mondta a Klopp is, meg mondta Csoló is. Csolónak egyébként... Ja, Csoló a beceneve? Az, Csoló Simeone. Mit jelent, hogy Csoló? De fogalmam sincs, de jól hangzik. Tényleg nézzél ilyen állat, aki betontör feljel, nem tudom. Annyira sinet, nem? Csoló. És most ehhez föl kell állnom, remélem, hogy majd látható lesz. Csoló Simeonének legendás egy mozdulata. Azt hiszem, amikor a Real Madriddal játszottak, és megszerezték a győztes gólt, és ezt mutatta a közönségnek. Igen, emlékszem?
Emlékszem, és a legszebb az egészben, utána egy C. Ronaldo, ami visszavágó, amikor rugott egy gólt, vagy fejelt, akkor ugyanúgy visszatakta ezt. Emlékszel arra? Emlékszel? Vissza kéményse vezet? De ő konkrétabb volt. Ja. Tehát mutatom a nézőknek, ő így szomorodta. Igaz. Édesem. Imádom. Nekem a Simeonétől a kedvencem az volt, amikor egy támadás, kaptak egy kontrát, és akkor intett egy labdaszerőnek, akkor bedolt egy másik labdát. Ja. És? Hát az nem egy fair play díjas módulat, de mondjuk, és egyébként sikerült, mert két labda a pályán, ezért lefújták a támadást, úgyhogy lett volna belőle egy góla. Mekkora ötlet lenne a két edzőre egy-egy kamerát állítani, mert ugye mind a kettő egy őrjöngő dervis a mérkőzés adott pillanatában, és ami miatt még nekem szimpatikus Csoló Simeone, hogy tojik arra, hogy milyen a frizura évjárata, a föld szerintem 50 legrondább frizurájú emberében benne van, mindjárt meg is mondom, hogy ki az, aki még ehhez a csapathoz tartozik, hát egyfelől ugye Várhidi Pétert jelöltem be, aztán Rudi utána... Tessék? Rudi Föller? Rudi Föller, így van, benne van. Hol a francban van? Na mindegy. Hát Korsós Gyuri. Korsós György, így van, és Antoine Griezmann. Tényleg Griezmannnak ezek a hajok? Borzasztó. És volt még egy Ivanov nevezetű fiú. Jaj, hát Trifon. Trifon. Szívem csücske Trifon. A szörnyű ember. Hát 94-ben van. Néztem, hogy az Ádám csutkája az illen volt. Így, nem hiszem fejállt, és így ekkor Ádám csutka. Így. Hát figyelj, az a fickó, az nyíltan mondta, hogy ő bever így 3-4 vodkát így meccselőt. Igaz, hogy egy VB elődöntő. Nem a Leszky Szófi játszik, ő bevert 2-3 vodkát, és így imádom Trifon Ivanovot. Tényleg az a haj, az tényleg durva volt. Ő egyébként nem csak a hajviseletével, hanem magával az ábrázatával is az öt legrondább ember közé. Tehát egy ilyen Godzilla filmben simán lehetett volna a kis Godzilla. Mindamellett erről a vodkáról eszembe jutott egy történet. A tolóckodó tréner, aki még aktív volt, és az egyik ferencvárosi csapat nemzetközi meccset játszott Szegeden, és az éjszakába elmentek, és a szegedi Sörpatika nevű szórakozóhelyen azért kértek vodkát, mert azt nem érzi meg az edző. Ki fogja feltalálni? Tudod, van ez a nagyon büdös krém, amit maguk ennek. Gerozán? Gerozán. Ő ki fogja találni ezt, hogy olyan ízű vodka. Lehet, tudod, kontyolál. Mester, csak melegítettem, hát nem. És a gyúrónak lesz egy külön kis ilyen tüskés fakja, tudod, amivel a Gerozán nevezetű. Á, Isten. Egyébként a Simeone tényleg egy olyan fickó a Csoló, aki úgy emberi meginni egy sör, de Klopp is ilyen nekem, hogy így Jürgennel úgy meginnék egy sör, de mondjuk nagyon kevés olyan fotista van, akire kíváncsi vagyok, ugye. Például Griezmannra azért nem tudom, annyira, vagy Messi, hogy mi lehet a Messivel leülni egy sört meginni, hogy így rögünk ilyen Csolóval, meg veled, és akkor így ott ül Messi. Te mit csinálsz a maton, Leo? Focizom. Hát nem tudom. Hát ennek több akadály lenne. Egyfelől ugye Messi nem beszél semmilyen nyelven, csak spanyolul. Ja. Tehát nem érteni, hogy mi miről beszélünk. Kettő, meg miről beszélgetnénk vele? A faterral tudnánk beszélgetni, hogy hogy kell elsibolni az adóparadicsomban a pénzt. Á, rettentő. Jó, és mi a véded, hogy Európában most legyen válság, hogy az ipari gáztermelés? Nem tudom, nekem a labda érdekel. De Leo, de én láttam kérdezni, Ibizán, Leo Messi oda ment Carl Coxhoz, egy ilyen hatalmas, nagy darab DJ. Igen. Egy ilyen legendás fickó, és akkor így lőgött, még Messi is időt köszönni. Meg ott elmész Ibizára, és ott lötyögsz, és ott áll Leo Messi ott izé elektroboxtól melletted. Hogy azért úgy... Vagy pogózik, mi? Gondolj, Messi, jaj, sporiból, és ez ötlet. Ezzel az Atletico Madriddal is, ha már Ibizát említetted, akkor egy érdekes tudnivaló, mert egy bizonyos Jesús Gil y Gil volt az elnök hosszú időn keresztül. Ő edzősége alatt azt hiszem talán 10 évig dolgozott, 15 edzőt dobott ki mindösszesen. 1987-től az Atletico Madrid 37 edzővel dolgozott. 37 edzővel. És erről a Jesús Gil y Gilről, aki egyébként Simeonét is alkalmazta, azt is tudni kell, hogy börtönbüntetését érték korrupció miatt, és egyszer interjút készített egy Jesús Gil y Gil elnökkel egy medencében, képzeld el. A háttérben ragyogó fiatal nők falatnyi bikiniben, és az elnök úgy oldotta meg az interjút, hogy a smukjára, az aranyláncára csatolta föl a mikroportot.
És onnan beszélt, sőt, még egy olyan képet is találtam róla, amikor mobiltelefonál. Jó, mondjuk volt egy 20 méteres zsinóra, ami a telefon végét összekapcsolt. 81-ben. Igen, igen. Mind a mellett ő Marbella polgármestere volt. Ismerősed a város? Szóval ő építette fel ezt a csapatot, és nyilatkozott egy nagyon jót, amikor legyőzték a Bernabeu stadionban a Real Madridot. Ja, nem ez nem az, hanem azt mondta Hill, hogy az ő életében az Atletico Madridnak köszönheti, hogy jóval szegényebb, mint valaha. Szürkös idők. Igen, igen, szűkös idők. Egyébként borzasztó adósságot halmozott föl az egész brigád. Volt úgy, hogy az alkalmazottaknak 2011-ben 52 millió euróval tartoztak. És akkor ott megy a felvétel, ott ül Hill. A medencében. A medencében, ölében négy lány. Igen. És abban messzi gyűl. Néha fotizom. De volt egy csomó olyan kókler volt a Tapia Marseille-ben. Ó, szegény most halt meg. Ó, tehát a Juventusban is volt egy ilyen, aki miatt visszaradták a Juvét. Igen, igen, igen. És de az tele volt, ilyenekkel, nem ilyen? A Madrid volt másodosztályú is. Egyébként most egy pillanatra a párhasznak a másik csapatára kitérve, a Liverpool edzője Jürgen Klopp és Daniel Craig-et megkérdezték, ugye most az utolsó filmet hogy forgatta, na és akkor kit javasolnál Bonnak? Jürgen Kloppot. Messzi. Azt mondta, hogy ő nagyon jó lesz. Hát a Liverpool azt tetszik, hogy van ez a kop, igen? Ez az ilyen nagyon komoly táboruk, meg van saját számuk, ez a You Will Never Walk Alone. Egyébként igen? A You Never Walk Alone, ott van majd Molnár Ferencnek is közel, de van valamilyen nagyon komoly összefüggés a között, hogy a szövege a Juve Walk Alone-nak, meg Molnár Ferencnek, ezt majd a következő meccsre majd így... Fölkészült. Akkor a Bilivion fi, és akkor ott a szövegét átírták. Ezt egy Csepei Adri mesélte. Hát hogy ő aztán vér Liverpool-os. És ő mesélte, hogy a nagy átfedés. Tehát a Molnár Ferencnek van köze a Pálucci fiú királynak. De hogy azt mondok, hogy ilyen dalok, hogy mondjuk lenne a Kisvárdának a Baby Sisters-től a Szeresd a testem, baby. Úgy, hogy ennek jeltek, és akkor, hát tudod, a Kisvárda a tulaja, a révész. Ja, tényleg, aki eltiltotta a csajokat a püföléstől, ugye? A feleségeket, ugye? De ezt úgy olvastam, hogy kötelezővé tette az otthoni szexet meccs előtt, aztán láttam, hogy így nem. Pont, hogy nem szabad meccs előtt párzani, nem? Vagy ez, nekem olyan két értelmű volt. Szerinted ezt egy brazil játékosnak, ezt hogy magyarázod el? Amikor ott van Miss Kisvárda az ágyában, és azt mondja, drágám, ne, nézem a taktikát, amit a mester kiadott, nem? Nem, majd lesz szerintem olyan brazil érdeklobbi, hogy mester lehet azt, hogy akkor két nővel ne. Hogy akkor az a gyarban? Még megkoztam, hogy például mondjuk az Újpestnek lenne az utolsó érintés a Beddától. Mondjuk az Újpestnek, nagyon sem, mert én az Újpestet úgy, egy patinás egyesület, óriási szurkoltáborral, fanatikusokkal, legendás csapat. Az a belga tulajuk, és én azt mondtam ebben a belga tulajban, hogy így, mint a Hemingway volt a Kispestnél, hogy ilyen immel álma, hogy oké, én vagyok a tulaj, de nem is, de nem az, hogy sütkérezik abból, hogy Újpest tulaja lenne, hanem így zűleszti, meg sóherkedik, meg címer gondolok, hogy azt nem értem ebben, hogy most lenne egy sportautód, te lenne Daniel Craig, a Bond, igen. Lenne egy Aston Martinod, és akkor ez azért rohad le a garázsba, kisebb visszaed megmutatni, hogy enyém, hanem csak így rohad le, és akkor nem is tankolsz bele, jó, tudom, most 600 forint literje. Vagy mondjuk román benzin tankolnék bele, tudod, csempészet kannából. Vénusz napol, Vénusz éjt, nem megy, nem. De hogy tudod ezt, hogy nem értem ezt az újpesti felfogást, hogy itt van egy ilyen hatalmas tábor, érted, egy olyan furcsa ez a belga gyerek. Szerintem ő tökre kívül helyezi magát ezen a magyar közegen. És azt hallottam, hogy Dél-Afrikában jár vadászni, ott is van egy pár négyzetméter földje. Jaj. Vegyük meg az Újpestet, Gábor. Nem mi vegyük meg, hanem vegye meg az a valaki, aki megteheti. Akkor így hívj fel figyelmet arra. hogy... Messze vagyunk a BL-től. Mert az Újpest is azért... Figyelj, ha ezt elintézzük, akkor az Újpest lesz a közel fel Liverpoolnak. Jó. Figyelj, az Újpest sztorit, akkor ezt így legyen az, hogy dolgozunk Gáborral ezen, hogy Újpest legyen normális tulajdonosa. És elmondom a szurukolókat egyébként nagyon. Én is az vagyok.
Csak már nem tudom, hogy kinek szurkoljak. Régen én az Újpestet, a Törőcsi, Fazekas, meg ilyenek révén ismertem föl, és akkor már, amikor a Weber Gyuri meghajlította a lábát, pontosabban Nagy Sándor meghajlította a lábát, ott már egy kicsit lazábban voltam, és onnantól kezdve hát ezeken a gyerekeken mit szeressek? Azt se tudom, milyen nyelven beszéljek velük, nem? Picsku Máteri, ezt mondjam, és akkor a fél csapat érti. Simon Krisztián egy újpesti legenda, csak csere. Ja. Édesei. Hát amikor szegény Weber Gyurit eltörtént, akkor volt egy ilyen cikk, amíg a Képes Sportba, vagy még Bravo Sportnak hívták, emlékszem, hogy jöttek a barátai, jött Váci Zoli. És azért le volt írva, hogy aki hangos anyázás közben lökött félre ápolőnőket, hogy a barátját... Édesem! Váci Zolt először Zolira, hogy... Igen. Akkor eltűnt a vasárnás, hogy hol voltál, Zoli? Pecáztam. Ez nagyon nagy formánk, ezeket imádtam. Egyszer készítettünk összefoglalót a Vasasról, és a Váci Zoli, az angyalföldi öltöző előtt ücsörgött a radiátoron. Egy ilyen alacsony kis radiátor volt, és néha kiment az udvarra, és kérdezem az edzőtől, hogy hát, mit csinál ez a Zoli? Azt mondja, hagyjad. Megtiltottam neki, hogy ne cigizzen és ne igyon, hulla rossz volt, úgyhogy most hagyom. Cigizzen, meg igyon. És rúgta a mester hármasokat. Na most egy kicsit messze kerültünk az Atletico Madridtól. Igen, kell csak, hogy a Kloppnak van egy ilyen, hogy most akkor megengedi, hogy akkor most azt mondaná a Klopp, hogy figyelj, mint én, amikor Pécs meccs volt, kimentem, és akkor az új ötkezolat cigizett, és akkor tudod így 14 éves, hogy hagyja, és rukkod Zoli, és akkor találkoztam a mesterre, és kell csak, hogy van egy olyan Liverpool meccs után, így kimész, ott van a nagy legendás hármas, a Firmino, Salah, meg a Mané. Igen. Egy csomó azt hiszik, hogy a csomó szurkoló összekeveri a Monéval, a festővel, de nem ez. Ez egy másik Moné. Ez nem a Moné. De hogy ez a hármas, ez a Firmino, Salah, Moné, tehát azt mondják Klopp, hogy na, igyatok, cigizetek. Jó, mondjuk egy Vardy a Leicesterből. Ahogy már kicsit keményebb lenne. Most olvastam Paul Gascoigne-ról, hogy hát ő ugye nagyon sokat evett és ivott, jobban mondva ivott, és egy amerikai elvonó kúrára, két üveg ginnel és 48 dobos sörrel vonul, de hogy, tudod, mégse érezze magát olyan rosszul. Tudodik nap. Igen. Azt nem értettem egyébként, hogy a Sadio Mané-nak az a kis piros csík, az mit jelent a hajában? Szerintem az akkor, amikor nem mennek ki olyan jól? Igen, igen. Aha, hát ez a kétségbeesés, hogy... Lehet, a Stopirát hogy... kopírozta? Mert látta, hogy milyen jól áll igen, neki. Igen. Ismerem Frankot. Frank Stopira, vagy hogy hívják? Zöldfoki-szigetek. Igen. Zöldfoki szigetekről egy labdarúgó, hogy kerül Magyarországra? Hogy kerül Urbányi István Maldív szigetekre? Ez a tartom és emelem. Egyezünk ki, de jó. Egyébként az Atletico Madrid, ha már itt tartasz, ott is volt egy csomó brazil, emlékszel? Ugye Diego Costa, igen. Te barátod. Hát, ez egy nagyon okos ember, ugye? Nagyon okos. A Covid közepén, amikor így kapott egy kiemelten kérdés, és akkor egy poénból rákölgött az újságírókra. Isteni Diego. Ja, egyébként én Csilla kitérő, Nápolyban való mesélte pont a minap, hogy a Diego Maradona, amikor Nápolyban játszott, nem egyszer volt, hogy ilyen, volt egy maffia leszámolás, és akkor mondtam én, lett van olyan, hogy 200 ember megöl 200-t, és akkor mondták, hogy Diego, tudnál kicsit békét, és akkor oda ment Diego, sziasztok, ne, legyen, Salvatore, Gianluca, béke, és akkor béke, és akkor így megmentett 400. Édesem. Hát ő rendszeresen a maffiának így a kis Ármándó. Csak Isten volt ő. Igen, amúgy tényleg. De mi Diego Costánk, hogyha már köszönöm, hogy szóba hoztam. Na, még érdemes ezt a szellemi fölényt, hogy látsz, hogy igen. Mindegy, csak mindegy. És csak volt egy jó korszaka, amikor rúgta a gólokat. Igen. És akkor Csoló, igen. Simona berakta, de szólt, hogy hát mostanában volt, mit tudom én, 6 meccsen 3-szor adták, hogy azért nagyon bízi benne, hogy Diego most így viselkedik, és a meccs során a bírónak azt mondta, Diego Costa, hogy hát anyagcsere feladat fogok végezni édesanyádon, aki abból él, hogy a testét árulja. Csak ezt ilyen három spanyol szóval fejezte ki. Amit most nem mondtad ki. Csak azért nem mondom el, magyarul se. Már hogy lekítsák a videónkat, igen. Meg a podcastünket. De ez nagyon csúnya valakinek ilyet mondasz, hogy az édesanyádra rá hullantok, aki egyébként prostituál. Na, ezt mondta Diego Costa, és Oblak, a szlovén kapusa az Atleticónak, a meccs után azt mondta, hogy nem értette a bíró, miért adta ki Diegót. Ő mindenkivel így beszél. De hát...
Jan Oblak. Jan Oblak szerint. A megoldó. Igen, de Diego-nak ez a jó reggelt, hogy... Jó lehet a csapattal. Majdnem olyan, mint Zlatan, aki az edzésen hátba rugdossa a kollégáit. Majd poénból berak a Gattuzot a kukába. De az az, hogy ki az, aki Gennaro Gattuzot, aki a Lippit felpofozza, meg gólt rúgtak, oda meg... A legveszélyesebb kerti törpe, nem? De gondolom, hogy Schäfert, tudom, mert Rossi hozta. Rúgtunk gólt, mester! Mondjuk, ne legyél ideges, nyugodja, Mandika! Mondjuk, már, hogy... Pis vissza, tudod, de mondod, hogy Sőszabolcs, hogy felpofozza Rosszit. Edu, te focisztál, ugye? Igen, igen. Akkor te tudod nagyon jól, hogy milyen nehéz, amikor a levegőbe kell nagyon magasra fölrúgni a labdát, és úgy dekázol. Igen. Az borzasztó. Azt szerintem senkinek a földön nem sikerült. Egy embernek sikerült, az előbb említette Diego Maradonát, Gary Lineker mesélte, hogy egy mérkőzés előtt világválogatottak lép, nem, Barcelona edzés előtt, ő is a csapat tagja volt, Diego kiment, be se volt kötve a cipője, nem volt bekötve a cipőfűzője, és úgy dekázott a kezdőkörben, hogy 15-ször rúgta fel a labdát, ugyanazzal a lábbal, és ugyanoda érkezett, 3 méteres körön belül, képzeld el. Azt mondja, Lineker, ők is megpróbálták, és volt olyan edzés, amikor a parkolóban fejezték be a labdagyűjtést. Úgyhogy Diego-nak isteni volt a lába. Imádom Diego-t, tényleg így. Volt egy világválogatott mérkőzés, ebben is az egyik csapatban benne volt Gary Lineker, és azt mondja, hogy Maradona azzal szórakozott, hogy zokniból gombolyogot fűzött, és belerúgta mindenkinek a ruhás kosarába. Diego. Ehhez képest Korhut Mihály, ha már öltöző. Igen. És még mindig Atletico Liverpool meccs, csak kicsit elkandoztunk Gáborral, de ezt muszáj mesélnem, és akkor visszatérünk a meccsre. De az a lényeg, hogy a korábban kérdezték, hogy válogatott volt a Misi, és kérdezték, hogy így milyen a csapat egység. És azt mondta a Korhut Mihály, hogy fantasztikus, nagyon nagy itt vagyunk, mi még akkor is egy csapat vagyunk, akkor is van csapat egység, amikor ülünk a öltözőbe, és a telefonjainkat nyomogatjuk. Ez már majdnem még okozta. Kicsit nem, de majdnem. Akkor ülnek, és mi akkor is egy csapat, és mindenki tud, mi áll, mi akkor is, amikor a telefonjaikat nyomogatjuk, mi akkor is egy csapat vagyunk. Hát én nagyon-nagyon, és akkor még egy dal, mert hogy a You Never Call, tehát volt a Újpest dala, Diózsör Vasasa nélküled. Hiányoznak amúgy mind a kettőt, a Diózsör tábor. Igen. Nekem még hiányzik a Budafok is egy picit. Ez a 9-1, úgy hátam őket az a 9-1-nél. Neked volt mennyi sanáltál csapatot, úgy szívből, hogy az a 9-1. Az kemény volt. Egy barátom a Pakson, a szomszédja, a Bognár Gyuri, és mesélt, hogy az a 9-1 még délután, még a Bognár Gyuri még a kocsiás szelete puszta kézzel. Tehát talpig olajosan így kijött a Gyuri, így a kocsi. Kivette, meglobálta a féltengeit. És 9-1. Ez ilyen kemény gyerek, hát az... Közed, de ha készül rá. Egyébként Gyuri is sajnálom, mert említettük ezt a Firmino, Mané, Salah 3-ast, és volt ez a Kovács Kálmán, Kiplik, Détári, és szegény Gyuri meg ott volt mögöttük. Én tényleg, pedig milyen jó futbolista volt, csak nem kapott helyet. Hát ez nagyjából olyan, mint amikor a Jerzy Dudek ugye a Casillas mögé igazolt. Hát az garantált 1000 év a börtön kispadon, nem? Igen. Hát meg nem hoznak egy Donnarummát, nem szegény? Úgy, hogy... vagy Neuert, Manuel Neuer meg ott is. De most ha tudjuk meg, ez az Oblak, ez úgy néz ki, hogy... Most, igen, a világbajnoki selejtezőn viszont csúnyán megcsinálták, piszok igen? Nagy gólokat rugdostak neki. Egyébként Kloppra visszatérve is a Liverpoolra, azt mondta, megkérdezték tőle, hogy hát hogy érzi magát Angliában, azt mondta, hogy tök jó, az ásványvíz ugyanaz, csak nincs bratwurst. Jelzik a kolbász? Fehér kolbász, würstchen, igen, jelzik a würstchen. Hozássál, Jürgen, hát könyörgöm, hát van old meg. Az Atletico Madridra visszatérve, szabadat ne felejtsd, volt itt egy edző, Luis Aragonés. Ó, tényleg. Ő szintén, hát elég komoly barátságban lehetett Hill elnökkel, mert ő pedig Thierry Henryt lecigányozta, lefeketészte, negrózta. Majd a következő, az anekdota szerint, a Real Madrid elleni mérkőzésre úgy tüzelte fel a játékosokat, idézem, a taktikait nem ér semmit, csak az számít, hogy jobbak vagytok nálunk, és már tele van a tököm azzal, hogy mindig veszítünk ezen a pályán. Igen. Az Aragonés, ő nyert EB-t, nem? Így van, 2008-ban. Így van, így van, így van. Ő de volt az, aki 1 centiméterről beszélt a játékosok arcában. Hú, az olyan jó lett. A szörnyű lehetett. De általában tudod, aki 1 centiméterről beszél, nekik vannak ilyen így problémájuk, hogy jön és akkor jön utána, te nem élsz arra, és akkor... Te milyen fokrát használsz? Amodent plusz.
mert ezek azért mész még jobban. Mit reggeliztél? Ecetes tormát. Mit miért? Na egyébként, amikor még a Diógyra visszatérve, ha már szóval a Diógyra egy ilyen patinás meccs, mint a Liverpool Atletico Madrid, néztem, hogy Diógyra kiesett, és akkor jött ír, hogy 20 külföldit, 20 légiós menesztenek. És mondom, mit csinál a bölcs döntés, aztán rájöttem, hogy MB2-be nem lehetnek légiósok. A Diósgyőri vadak egyébként, hát hogy mondjam, elég kemények, mert ott ennek a brigádnak, ennek a 20 fős brigádnak még előtte is egy párszor megígérték, hogy ha esetleg véletlenül kiesik a kulcs a kezükből a földre, akkor azt nagyon óvatosan vegyék föl. Mert egy fura érzés lesz úrrá rajtuk, mert hogy őket figyelik, meg úgy, egyszer úgy kellett kimenekülniük Rács mögött a futballistáknak, mert a diósgyőri fiúk rázták nagyon a kerítést, és még rendőröket is kellett hívni. Úgyhogy... Hát igen, meg a kis Ferda feleségek azért néha átlógtak, hogyha... Gyengíteni. 7-3 meccs azért, tudod, így... Igen, igen. Adott üzelve. Igen. Egyébként tehát most a Griezmann visszament a Atletico-ba. Igen. Most új haja van, hogyha már... Ó, förtelmes. Igen, de az a szofos. Aj. Meg ezek a gulörömök, hogy volt 16-ban ez a... Ja, tényleg, igen. És emlékszel, amikor ellenünk betalált? Az igen. Mi volt az ilyen... Beállt, hogy a 20.000-es fős tábor, és izé... Az mit jelentett? Nem tudom értelmezni, visszanéztem háromszor, ez valami nagyon izé volt, hogy... Édesem. Vannak ilyen mentális gondok azért, szerintem Antoine-nál. Viszont azt néztem így a Atletico-ban, hogy ott az igazolások, már nincs ez, hogy mint a Bappénál, hogy jó, mehettem a Reálba, de nem mentem, aztán izé. Hát izé van, Antoine, holnap gyere, és jött. Nem, hogy azért ott Carrasco elment Kínába levezetni. Aztán visszajött. 26 évesen, hogy Carrasco, már felírtam, Carrasco mennyi volt? Fernando. Elment? Mondják, amilyen titkos kedvencem. Nagyon jó játék. 25 évesen. Elment Kínába? 18-ban levezetni. A Gyugyi az a Mahacskalába. Igen. Igen, 25 volt. Amikor ő is? Csak mondjuk ott volt egy Eto, meg azért egy... Ó, oh, igen. A Roberto Carlos is ott igen, volt, ugye? Igen, gondolom, oda is született egy gyereke. De Gyugyi, ő levezett 25 éves kora óta. De Carrasco visszajött. Tehát, na, és akkor Balázs is visszajött, hagyjad már. Igen. Ki is állították. Igen. És a válogatottba követeli magát? Vagy hát őt? Igen, főleg amikor azt hiszem, hogy akkor ez, hogy hol a Gyugyi, amikor így szívás van, hogy albánok ellen oda igen, vissza. Igen, igen. Hol a Gyugyi? Mondtam, hogy tegyétek be. Igen. Mondtam, hogy tegyétek be. Marco. De hogy ez a Atletico-nál tényleg van ez, hogy ilyen, hogy gyere, jössz, puf. De hogy vannak ezek a kedvenc igazolásaim, például a Massaro Pécsen. Ez megvan? 94 decemberében jön Daniel Pécsre, és volt sport, nem is sport, na ott volt, hogy tenne Massaro Pécs mezben. Aztán. Akkor volt egy rajtás, nem, hogy 94 VB döntőn játszol, előtte a Barcának plusz 2-t a BL döntőbe, és ez Pécsre. Igen. Tudod miért? Mert Tóth Béla szerint a barátnője magyar. Ez egy valós sztori. Magyar volt a? Magyar volt a barátnője. A mai napjáig most jött a Milán PR igazgatóján, kaként. Több mint 15-ben, és kereszték ezt. Hát nem tudja, hol van Pécs, amelyeket Bajdani el, ugyanaz neked, hogy nem mondja. De hogy mert a Tóth Béla, ő valahol hallotta, hogy a magyar barátnője, és akkor így mondta, hogy hát akkor Daniel jön Pécsre. Nem tudja, sport ezt megette, egy bükkfürdői szépségkelő választáson hallotta az újságíró, ezt megírta. Már egyből izé Pécs mezbe volt a Daniel. Mi Pécsek, ha jön Daniel Massaro? Hát gondolj, hogy még ott nézted májusban, hogy BL döntő, vagy megdöntő? És ilyen új meccsek aljára. Úristen. Mert akkor leigazoltuk a Barcsihát. Robert. Evertonból, Robert Barcsihát, lengyel vállalatottal. Babatünde Fatusit például. Babatünde mondta, hogy a Fradiból, mikor visszakérték az autót, mondta, hogy Toyota Fradika enyém. Ne hagyja vissza szolgálati autót. Toyota Fradika, beszél. Fatus az el is tűnt, ugye? Eltűnt, de már a Fradiba más, nem Babatünde volt, hanem más, valami más. Há, Alex? Már lehet, hogy Celestine Baba járó. Na, de mit tippelsz erre a meccsre, a Liverpool Atletico-ra? Mit gondolsz? Hogy... Egyet biztos, hogy bevernek a spanyolok. Én nagyon igen? Szeretem őket, igen. Matracosak, tudod, hogy egy ilyen
szlogennel is éljek. Mert én be tudok állni sümbe, kamion, de ugyanakkor meg most a Griezmann kezdő, nem? Megint? Na, nem sok lehetőséget kap, mint hogyha nem ő lenne ott a főszám. Most az más kérdés, hogy árulóként elhagyta őket. Igen, azért az... Mondjuk azért, hogy beborult a Barcelonának a költségvetése, abban egy kicsit ő is benne volt, nyilvánvaló Messi is, ugye? Griezmann se a gyönge pénzért ment. Egy egyik játékos, egy afrikai azt mondta, hogy figyelj, ha egy évig itt leszek, már meg vagyok életemre. Olyan fizetéseket, meg olvastad, milyen prémiumokat ott osztogattak. Igen. És a Madridnál is ugyanez van, hogy Griezmann. Visszatérve, még egy olasz futballista is játszott, Beppe Signori. Sopronban. Na igen. Ezt akartam neked mondani, hogy bizony. Jó, volt egy kis bundabotrány, az igaz? Egy pici. De hogy tényleg, hogy volt ilyen, hogy jön a Limpár, jön a Rivaldo Dios Győrbe. De a 11-ben a Rivaldo Diósbe fog jönni. Nem ment a Dios Győrbe, hanem az angolai bajnokságot választotta. Diós Győr, Angola, melyik lesz a jobb, melyik lehet? Édes. Ott legalább beszélnek portugálul, Angolában. Hát igen, lehet ez a nyelv miatt, igen. De a Szóza akarta hozni, én emlékszem, akarta hozni a Crespót például. A Vidibe vagy a Vidibe? Vidibe. A Szóza ott nagyon akarta ezt, hogy jöjjenek, csak nem jöttek. Úristen. Meg a Helly Krászont akarta még. Úristen. Meg van ez a legenda, hogy a Shevchenko Stadlerbe megy. Ja, igen. És a, nem volt elég jó. Az a fiú lett a... Nichenko. Ő jött helyette. Hát, ha belegondolsz, azért minőségi, hogy Nichenko. Megfordítom az újságot, mert azt hiszik, hogy ebbe fizetett, hogy a izétől a Nike-től egy harmada pénzt kapunk. Egyébként nem lenne rossz, szívesen. Ugye? Plusz várunk egy olyat, hogy van kedves nézők, házi feladat. Van a Firmino felesége, Firmino né. Jó csaj. Nagyon és ilyen mindig ilyen falatka bikinikben szokott flangálni. Édesen. És néztem ott, hogy ilyen fúgós a feleségek, és akkor van a Szalák. Tessetek megnézni, akkor jön egy a Firmino, egy ilyen tényleg ilyen, hát nem tudom, ilyen 3 mm-nyi textil. Egy négyzetcentiméternyi, ugye? Igen. És jött a Szalá felesége. Úgyhogy ezt már nézted meg így neten, hogy Szala felesége és Firmino felesége, mert vicces, hogy a Szala feleség ilyen pokrócokat rak magára, meg izé, és ér a Firmino né, ilyen. Ő mindig éppen kilép a kádból. Mindig kilép a kádból. Van egy inspiráció szerintem Firmino. Én már főleg akkor gyűlöltem, mielőtt még ilyen csajod van. Az én feleségem szebb, csak... Firmino né azért jobban kiteszi. Igen, és a kádatok sem olyan, nem? Mint a zsillét. Messzül a sarokba, focizom. Igen. De egyébként a Liverpoolnak még a kapus kérdés, ez a Karius, ez milyen jó kis szegény. Az Alisson az már úgy... Én amikor először megláttam, és Becker az volt, azt írták a hátára, hogy Becker. Igen. Azon gondolkodtam, hogy úristen, Boris, mondom, megint mit csináltál? Egy ekkora gyereket, te hogy ütögettél össze, mert kb. 14-15 év közöttük a korkülönbség, de hát ugye Boris az mindenkit megdurrantott. Lehet egy ilyen turné, hogy Boris Becker és Roberto Carlos szétnéznek az Alpokba és nagyvilágba. Egyébként Roberto Carlosnak a legutoljára született gyereke az a nagybácsikája, a legidősebb lánya gyerekének. Ha? Tehát a 2 hónapos gyerek, az nagybátyja a 4 hónapos kiscsinek. Lesz ilyen családfállítás Roberto Carlos. Ne is mondd, hát az hogy fog kinézni? Ugye nekem elfogyott a flipchart, még kéne még egy izé, aztán még egy vászlap, mert ott volt egy edzőmeccsünk Beirutban, igen, akkor is. Forma 1-en voltam, hát ott született egy magyar kisbaba is, tudod? Igen, hát milyen vádlia lett. Igen, egyébként Roberto Carlos, olyan egy borzalmas tesztoszteronbomba, és az összes, nem az összes, a sok gyerekének az anya pedig pereli őt, mert hogy nem fizet. Aha. Gyerektartást nem ad. Tudod, fényképeckedik, így jó, úgy jó, de nem ad egy fillért sem. És hát ő szegény, pont ugyanúgy járt ő is, mint ahogy Maradona, ugye, hogy meghalt Maradona, és akkor utána még bejelentkezett 5 gyerek. Ja. Tessenek már DNS-tesztet végezni, mert úgy néz ki, hogy Diego gyereke vagyok, kisbabája. Hát bárgyi alapján, tudod így. Mutasd! Hát ez még... A kapusnak volt ilyen. Ez egy gyúrja. Egyébként a
Ő, ugye a Becker Alissonról azt biztos emlékszel arra, hogy ő még gólt is szerzett. És ilyen fontos gólt, azért nyerte meg a bajnokságot a Liverpool, ugye? Így van. Így az van. Ezt, na, az viszont a futballnak egy ilyen... Hát ilyenre bebízunk, nem ma este? Így hát van. Ma este, kedves nézők, Liverpool Atletico meccs, ez volt egy történelmi műsor volt, ez volt a legelső együttműködésünk. Horthy Gábor úrra. Úgyhogy ez volt a nulladik nap, úgyhogy innentől kezdve beindultunk. Úgyhogy köszönöm, Gábor. Köszönöm a lehetőséget. Hát én köszönöm, hogy összeálltunk végre. Ja, hát. Itt mindig ilyen rohadt meleg van? Nem tudom, nem kell pisilnem. Már a 20 percet, de annyi ezt megköszönjétetek. Köszönjük. Hajrá! Hajrá! Nem is tudom ki. Atletico! De mind a kettőt szeretem. Tényleg mind a kettő. Legyen egy X, egy ilyen 3-3. Jó. Ez tényleg jó lenne. 4-4. Menjünk tehetetlenek. És a végén Bel Daniel Messáró. Pécs mezben. Menjél pisilni. Köszönjük szépen, sziasztok.